Ő itt kerény és a lova. A legmodernebb módszerekkel készítették el az avarkori páncélos arcrekonstrukcióját és életnagyságú modelljét. Ezek pedig azok a maradványok, amik 2017-ben az M35-ös autópálya régészeti feltárásánál kerültek elő. Ezek alapján végezték a rekonstrukciót. A lovával együtt tevették el ezt a harcost, és a páncélon kívül megmaradt a teljes fegyverzete. Tehát megmaradt a íja, megmaradtak a nyilveszők és a hegyek, ezek a fémhegyek, megmaradt a ruházatából néhány foszlány. Igazi különlegességnek számít a lovas lamellás páncélzata, ami a mostani állapotában több mint 12 kilót nyom. Soha nem került még elő ilyen hatalmas méretű és súlyú lelet. A tárlaton az avar páncélos lovas mellett még a Debrecenben soha be nem mutatott tépei kincs darabjait is kiállították. Az év végéig látható időszaki bemutatón korábban feltárt értékes avarkori leletek, mint például Danuta aranypártáját és egyedi ékszereket is megcsodálhatnak a látogatók.